és hogyha ez így elhangzik, akkor már is talán többen hallgatják, ezért elmondom még egyszer. Vagy nem, pont emiatt. Hát vagy nem, igen, de azért elmondom még egyszer, hogy toxikus maszkulinitás. De nem csak toxikus maszkulinitás, hanem toxikus párkapcsolati tényező is. Igen, csak hogy mondjam, ugye általában azt szokták mondani, hogy a férfi az erőszakosabb, és emiatt alakul ki, illetve mit tudom én, hogyha előveszünk 10 filmet, ami ezzel a témával foglalkozik, abban mondjuk 9 inkább a férfi oldalát állítja be negatívan. Sziasztok, kedves podcast hallgatók! Ez a Movie Cramp második adása, ennél a mikrofonnál Peti, de itt van Lóri is. Sziasztok! És mára is hoztunk egy filmet, de tervek szerint majd sorozat is jön a következő adásokba. Már van 2 sorozatunk is, amit pedzegetünk, hogy majd beszélünk róluk. Ugye nyitánynak megköszönnénk azokat, akik meghallgatták az első részt, és azoknak is, akik hozzászóltak, vagy elmondták véleményüket, hanem is a platformjainkon, ugyanis van ugye Facebook oldalunk, illetve YouTube-on és Spotify-on lehet meghallgatni az adásokat, de volt olyan, hogy az utcán át kiabált ismerős, hogy megfejtse a Miki 17 egyik feltett kérdését a posztjainkba, úgyhogy ezt köszi, hogy hallgattok minket. Erre a mai adásra majdnem azt mondtam, hogy merőben más filmet hoztunk, mint a Miki 17, de azért egy-két dologban talán hasonlít, ugyanis itt is egy társadalomkritika is felbukik. Ez egy idei film, vagyis hát gondolom, hogy tavaly készítették el, de idén januárban volt a bemutatója. Ez pedig a Companion, vagy ahogy a magyar fordításban azt a címet kapta, hogy Társ. Hát ugye elég aktuális dolgokat pedzeget, illetve hoz fel ez a film, legyen az a párkapcsolat férfi és nő között, ugye az AI-t is belekeveri, illetve a toxikus maszkulinitást, ami most már jó pár éve egy ilyen húzónév a bármilyen beszélgetésbe, témaválasztásban. És hogyha ez így elhangzik, akkor már is talán többen hallgatják, ezért elmondom még egyszer. Vagy nem, pont emiatt. Hát vagy nem, igen, de azért elmondom még egyszer, hogy toxikus maszkulinitás. De nem csak toxikus maszkulinitás, hanem toxikus párkapcsolati tényező is. Igen, csak hogy mondjam, ugye általában azt szokták mondani, hogy a férfi az erőszakosabb, és emiatt alakul ki, illetve mit tudom én, hogyha előveszünk 10 filmet, ami ezzel a témával foglalkozik, abban mondjuk 9 inkább a férfi oldalát állítja be negatívan. Na de hogy találkoztunk ezzel a filmmel? Akkor gyorsan elmondom, mielőtt amíg levegőt veszel. Én hallottam még az év elején, amikor január végén volt ennek a mozis bemutatója, nem moziba láttam, de hallottam róla kibeszélőt, és hát nem mondom, hogy annyira felkeltette az érdeklődésemet, de azért úgy bennmaradt a rendszerbe, és aztán mikor láttam, hogy ezt a TK-ból, a világ TK-ból ki lehet kölcsönözni, akkor azt mondtam, hogy megnézem. Az mondjuk sokat elárul rólam, hogy ezt kb. Olyan 2 hónappal ezelőtt láttam, de mikor szóba került, hogy beszéljünk erről a filmről, valahogy nekem teljesen más vonal is megmaradt, ami most újra néztem a tegnapi nap folyamán, az nincs is benne a filmben, tehát ezt nem is érinti, ezt az elmagányosodás gondolata valamiért, ez így nekem szöget ütött hát a abszolút, fejembe, persze. És talán erről is lehetne ezzel kapcsolatban beszélni, de lehet, hogy majd ezt egy másik film kapcsán vehetjük elő jobban, de érdekes téma lehet ez is, hogy választunk párt, de természetesen a filmnek ehhez semmi köze nincsen. Nem, amúgy jogos, amit mondasz, tehát az elmagányosodásról, ami a korunk egyik népbetegségévé vált most már szinte. Egyébként jó háttérzenénk van, ez élő, nem pedig mű, vagy nem mesterséges zene, úgyhogy lehet, hogy átalatszik hozzátok is az árjázás, vagy a zongora, de ez csak akkor egy plusz adalék hozzá. És igazat kell neked adjak abban is, hogy mikor beszéltük, hogy akkor ezt a filmet hozzuk nektek, akkor mondtad, hogy neked a film igazából nem jött be, és ebben kell neked igazat adjak, hogy nekem se jött be, tehát hogy abszolút nem egy mérvadó film, vagy nem is, hogy mérvadó film, hanem nem egy konkrétan jó film, nem mondanám annak. Viszont te mondtad akkoriban, vagy akkor, amikor beszéltünk erről, hogy hozzuk majd nektek, hogy
viszont olyan témákat pedzeget, vagy hoz fel, amikről érdemes beszélni, és ezért akkor jó választás ez a film, és ugyanúgy igazad van ebben is. Azon túl, amiket elmondtál, hogy toxikus téma van benne, a mesterséges intelligencia, az elmagányosodás, még több mindent szerintem át lehetne ebbe húzni, mert én is amúgy frissen, tehát tegnap este néztem meg, és azóta így most, hogy jöttem a stúdióba, és agyaltam még rajta, hogy mik vannak ebben mik vannak nem csak a filmben, hanem miket lehet akár általunk még úgy továbbvinni gondolatiságban a film miatt. És gondolok itt arra, hogy tehát ebben a filmben nincsenek új kérdések feltéve, hogyha belegondolsz, hanem sőt, tulajdonképpen újra fel vannak téve a kérdések, inkább azt mondanám, ugye? Sőt, a nyitó jelenetben ugye le is lövik a poént, hogy mi lesz a végén, tehát hogy igen. Olyannyira nem árul zsákba macskált a film, talán egy picit, ugye én most gyorsan elmondtam az AI-t. Amúgy spoiler, tehát... Természetesen, hát főleg majd, mikor belemegyünk majd a részletekbe. Szóval, hogy elég hamar lelövi azt a poént is a film, idézőjelben a poént, hogy ugye a főszereplőnk, mármint a férfi főszereplőnk párja az nem egy húsvérnő, hanem egy mesterséges intelligencia, egy robot, egy szexrobot. Szexrobot, igen, és a dugórobot, vagy valami ilyesminek is van beszélve a filmben talán, és a tárgyasítás is megint előjön, ugye a Mickey 17-ben már volt szó a tárgyasításról. Azt most nem mennék bele, mert ott eléggé ki is dumáltuk ezt talán, de hogy magának és kicsit fel kell frissítsem az agyamat ilyen, update-elnem kellett az agyamat ilyen szempontból, hogy jó, pillanatra álljunk meg. Van ugye a mesterséges intelligencia, amit beültetnek egy gépbe, legyen az mondjuk egy asztali számítógép, vagy laptop, vagy valami applikáció, nem tudom, bármi. Van a humanoid jellegű beültetés, amikor egy androidba, egy robotba ültetsz bele mesterséges intelligenciát, ugye, és akkor itt kellett magamnak felfrissítsem azt, hogy várjál, vannak a robotok, vannak az androidok, van-e különbség, mik a különbségek végül is? Mert ugye, amit felvet a film, amit gondolhatunk róla, és hogy újra kérdések merülnek fel, újrázások, hogy rengeteg filmet láttunk, tehát ennek hatalmas irodalma van igazából. A mesterséges intelligenciának, a robotikának, Asimovtól napjainkig láttunk Spielberg-féle AI-t, láttuk az iRobotot, láttuk a 200 éves embert, az Ex Machinát, és még sorolhatnám. Szárnyas fejvadász napokig lehetne sorolni szinte, hogy akkor mi a különbség az android és a humanoid robot között? Mert itt nekem felmerült az a kérdés, hogy a főszereplőnőnk, ő lényegében a különbségtétel alapján ő nem android, hanem ő egy humanoid robot. Tehát, hogy az android az én ahogy legalábbis akkor értelmezem magamnak, aki jobban tudja majd kijavítani, kommentbe is megírhatjátok, hogy ott van mondjuk a David karaktere, aki android, ugye a Prometheusban, az Alien Covenantben, stb. Az Alien franchise-ban. Ő egy android, ugyanakkor mesterséges intelligencia, és törekszik az emberi válás felé valamilyen módon, törekszik arra, hogy emberibb legyen. Ebben a filmben is, ugye a társban is van egy törekvés az emberibbé válásba, vagy arra nézve, de itt ugye a mi főhősnőnk az egy full irányított gép, tehát egy mechanikus szerkezet lényegében, egy humanoid robot. Tehát azt hiszem, hogy ez a talán a különbség, hogy a David-féle android, ő egy öncselekvő gépezet, mesterséges intelligencia, tanul, kutat, akár még alkot is valamilyen formában, ugye? És ez is fontos kérdés, hogy mi különbözteti meg a mesterséges intelligenciát az emberi intelligenciától. Ebben a filmben viszont nekem mondjuk a végjátékot tekintve a filmben van egy pont, amikor talán azt mondhatnánk, hogy ez a nő is mondjuk úgy, hogy öntudatára ébred, vagy hogy öncselekvővé válik, bosszút áll. Na, szerintem... Szóval nagyon hosszú kérdések merülnek itt fel, és ami talán fontos ebben a kérdésben, amit most feltettél, az az, hogy és én inkább az Alex Garland Ex Machináját venném alapul, vagy Sex Machináját. Igen, lehet kombinálni. Szóval, hogy ugye ennél az általunk beszélt filmben lévő főhősnőnk, aki ugye
humanoid robot, akkor maradjunk így, ami nagyon fontos benne, ahogy mondtad, hogy ő nem tudja, hogy ő micsoda. Így van, így van. Viszont az Ex Machinába, vagy akkor David esetében ők viszont tudják. Igen. És ez igazán az, ami megkülönbözteti őket ebben a kérdésben. És talán a leegyszerűsített, lecsupaszított mesterséges intelligencia sem tudja, hogy ő micsoda tulajdonképpen. Nem? És akkor talán ezért lehet a mi főhősnőnk Iris, igen. Is talán inkább mesterséges intelligencia, aki kapott egy humanoid testet. Hát ő, igen. Most eszembe jutott még például mondjuk pont a Spielberg-féle AI-ban ugye a kisfiú, aki szintén nem tudja, azt hiszem, hogy ő robot. Én úgy emlékszem legalábbis már például, vagy tudja, nem? Viszont hasonlóság van a Spielberg-féle AI-ban lévő kisfiú között, most nem teszem a neve a kisgyereknek, majd a filmbeli neve, és a mi robotunk között, a társbeli robot között, mert hogy mind a kettő egyfajta personalizált robot. Tehát ugye van egy kódsorozat, amit el kell neki mondani, vagy be kell táplálni, vannak a kódszavak, vagy akár mondhatnánk azt is, hogy hogyan lehet kikapcsolni, kapcsolj ki, aludj el kategóriák, vagy el kell neki mondani egy mesét, és akkor attól alszik el, vagy kapcsol ki a robotunk, hogy ezek is különbségek benne. Az AI-ban szereplő kisfiunk ott adott pillanatban elkezd enni, utánozni kezdi úgymond a vér testvérét, vagy a húsvért úgymond testvérét, utánozni akarja, hogy ő is egy embergyerek, tehát ő az akar lenni, imádja az anyjáért bármit megtenne, ugyancsak hasonlóság a társbeli Iris-szal, aki minden áron boldoggá akarja tenni ugye Jack Quaid-et, ugye a főszereplőnket. Amúgy zárójel, soha nem láttam, vagy nekem nem rémlik, hogy láttam volna más filmben Jack Quaid-et negatív karakterként, negatív szereplőként. Jól hozza, igen. Tehát lehet, hogy ez egy új arc ennek a színésznek, vagy egy új megnyilvánulása. Eddig mindig egy olyan szende gyereket játszott. Vagy a Boys-ban legalábbis ugye ott megismertük elég jól. Szóval zárójel bezárva, hogy full irányítás alatt van, és az a kérdés merült még pont emiatt fel bennem tovább, hogy mi az a motiváló erő, ami az embert mozgatja, amikor lehetősége van arra, hogy full control legyen valami felett, akkor meddig megy el? Ha nincs ellenőrző tényező, hogy meddig mész el, és ezt most a robotokon, most nem vesszük ide a mesterséges intelligenciát, meg az egész közeget, amiben ez játszódik, hanem eleve, hogy az ember egy olyan helyzetbe kerül bele, amikor bármit megtehet igazából szinte, és nincsenek úgymond következményei, akkor meddig megy el, mi a határ? Hát nem is kell messze, vagy hogy mondjam, leegyszerűsítve, ugye ott a legyek ura. Ott nincsenek robotok, de mégis az ember... Azért mondom, hogy nem muszáj robot, így van. Ember, hanem az ember gyerek, tehát még az is, aki ilyen angliai, nem tudom milyen elitiskolákból ugye hajótörés szenvednek, és pár nap alatt ősemberré válnak, tehát hogy nincs kontroll, akkor... Így van. Vadállatokká válunk, és visszavedlünk a szavannákon élő őseinkig, hogyha tényleg nincsenek meg ezek az etikai, erkölcsi és bármilyen gúnyák, amiket magunkra öltöttünk több száz vagy több ezer év alatt. Na, nagyon jó, hogy ezt mondtad, hogy nincsenek meg az etikai és egyéb erkölcsi tényezők akkor, hogy pont napokban futottam bele egy ilyen terjed a Facebookon, interneten, most nem mondok neveket, hogy például, ugye hát nyilván itt van mindennapjainkban benne van, meg már mindennapi tényezőként kezeljük a mesterséges intelligenciát, biztos sokan, én annyira nem, kipróbáltam már mondjuk ilyen ChatGPT-t vagy valamit, de vannak, akik rendszeresen használják, akár munka folyamataikban, vagy szórakozásból, vagy bármi másból, hogy már halljuk azt például iskolában. Na, pont erre akarok kitérni, hogy akár egyetemi szinteken, és Magyarországon van egy ilyen tendencia, hogy egyetemeken, akár az ELTE-n, akár a Károli Gáspár Egyetemen, úgymond, hát sorvasztják vissza a bölcsészkarokat.
egyetemi szinten, mert hogy úgymond nincs annyira szükség már rájuk, ott a mesterséges intelligencia. Tehát ilyenek terjengenek mondjuk a Facebookon, interneten manapság napokban. És akkor jön a revans, akár és jogosan szerintem, hát most kicsit magam felé is nyúlik, vagy hajlik vissza a kezem, de ugyanakkor meg rohadtul nagy szükség lenne, talán még inkább emiatt bölcsészekre, kritikai gondolkodásmódra, arra, hogy a szövegeket ne az AI-jal írassuk meg, ne pótoltassuk magunkat, akár a kreativitásunkat, bár arra még nem képes olyan szinten a mesterséges intelligencia, mint az ember. Reméljük, hogy olyan szinten nem is lesz képes, mondom ezt így, de hogy egyszerűen nem lehet kiküszöbölni, és nem szabad kizárni az emberi tényezőt. A kreativitást, a kritikai gondolkodást, a művészeti alkotás tényezőjét, ezeket nem lehet pótolni gépek által, vagy még fejlettebb programok által, mert ezek fejlett programok lényegében, amelyek képesek már szintetizálni információt, és azt visszaköpik nekünk. Tűnhet az persze úgymond eredetinek, vagy újnak, vagy hű mekkorának, és odáig lehetünk érte, meg rajonghatunk akár érte, hogyha úgy van, mert hallottam, vannak ilyen, akár a környezetünkben is vannak olyan hangok, amelyek mondhatni már rajongói viszonyt fűznek a mesterséges intelligenciához. Persze, szabad akarat döntése, meg minden. De én nem szeretnék abban a világban élni, amikor engem az agya, a gondolkodásomat bótolják, és akár ki is zárják ilyen úton. Szóval nagy szükség lenne pont amiatt a bölcsészkarokra, és akkor most talán még inkább emiatt, hogy ne fulladjon az meg, és adjunk neki egy újabb löketet akár, vagy értelmezzük át akar a bölcsészetet, az etikát, az erkölcsöt, tartsuk kontroll alatt a mesterséges intelligenciát akkor ilyen szempontból. És akkor ez az első lépcsőfok. Hosszú gondolat. Ez az első lépcsőfok a háború megkezdésére. Az ember kontra gép háború, igen, hát ezt is láttuk már többször filmekben, persze. Amúgy még eszembe jut. Én leszek az ellenállásnak a vezetője. Kis Lóri. Kylo Lóri. Még az jutott eszembe az a film, azt hiszem német verzióban láttam először, de ha jól tudom, ez... A börtön téma? Igen, az kísérlet. Igen, de az meg egy hogy Das Experiment volt a... Kísérlet. Igen, a német. Jó, csak az is arra reflektál rá, hogyha szabad kezet kapnak, tényleg egy tucatnyi embert is, ilyen hétköznapi átlag emberek bekerülnek egy olyan szituációba, akkor tényleg elszabadul a pokol, vagy elszabadulhat a pokol, mint ahogy ebben a kísérletben is láthattuk. Na de akkor nem tudom, hogy még van-e a felvezetődhöz bármiféle gondolatod, vagy menjünk akkor bele, és hát ez nem is a felvezető volt lényegében, hanem ez a veleje azért, tehát ezek olyan kérdések, amelyek nekem a film nézése közben jutottak eszembe, és csak még egy akkor kapcsolódási pont, hogy az, hogy meddig megyünk el emberként, vagy hogy és milyen emberek vagyunk. Meddig vagyunk emberek. És mikortól vagyunk emberek akár, vagy mitől ember az ember, lehet-e egy ilyen mesterséges intelligencia olyan jegyekkel felruházva, akár programozás, akár fejlettebb tehát programozási szintézisek után. Erre törekszik a 200 éves ember, ugye, gyorsan akartam mondani, Robbie Williams főszereplésével, ugye, erre törekszik David, erre törekszik Iris, mert Iris is végül arra törekszik, amikor megtudja, hogy ő konkrétan robot, akkor úgymond feleszmél, vagy öntudatára ébred, már mondtam korábban. Szóval, hogy és itt a hatalmi kérdés is benne foglaltatik ebben, hogy uralkodni akarunk a felett, ami felett csak lehet, mondjam ezt így. Mert hogy ugye most nem teszem be a Jack Wade-nek a filmbeli neve, már többször mondtam, ugye Jack Wade. Josh, igen, Josh. Tehát ő is lényegében a saját, és akkor benne egy másik fogalom, az incel culture, amire kitérhetünk, hogy mit jelent. Én igazából nem nagyon találkoztam eddig hogy nem került elém ez a fogalom, és ez egy új sorozatban is nagyon velősen ott van állítólag, amit nem láttam még a kamaszokban. Általában ez nagyon bejön, és ez nagyon, nagyon kemény dolgokat szült. Tényezővé vált a mai világ. Igen. Tehát akár erre is kitérhetünk, és Josh ennek az egyik példaképe itt ebben a filmben az incel culture-nek. Ez egy hatalmi
pozícionálás lényegében az ember által, hogy uralkodsz, hatalmi tényező vagy, irányítani akarsz, és hogy ez meddig terjed szintén. És az irányítás és a hatalmi kérdés, az, hogy milyen dolgok felett tudunk uralkodni, az pont eszembe jutott a film megnézése után, hogy hát napokban történt az Ibériai félsziget elsötétült, vagy hát áramkimaradás történt hétfőn. Egész Spanyolországban, egész Portugáliában, és még Dél-Franciaország egyes részén is, amelyek ugye határosak a Spanyolországgal. Tehát majdnem egy egész napra megszűnt az áramszolgáltatás, mondhatni a teljes Ibériai félszigeten, plusz Dél-Franciaországban, összeomlott az elektromos hálózat. Tehát nem volt áram, nem működtek a telefonok, nem volt internet, leállt a metró, a repülőgépek nem szállhattak fel. Tehát, hogy úgy amikor megállt a föld kategória, és hogy az emberek hogyan viselkedtek. Tehát például nem tudták kártyával fizetni. Itt bejön a készpénz kérdése. Mi van, hogyha egy ilyen blackout megtörténik mondjuk a fél bolygón? Tehát nem működnek a pénzautomaták, nem működnek a bankok, minden elektronikusan működik, mindent az áram működtet és irányít lényegében, és hogyha hazamész és körülnézel, hogy mi mindenre vagy rákötve, és hogyha az a rákötés az ugye elvágódik, akkor mit csinálsz? Felülök a biciklimre. Felülsz a biciklimre. És akkor az elmagányosodáshoz kanyarodok itt vissza, mert olyan burkokban élünk jelenkorunkban, amikor benne vagyok a telefonon burkában, benne vagyok a laptopon burkában, a televízión burkában, az internet burkában, az áram burkában, minden a bank burkában. A burkában is benne lehet burkolni magamat. Tehát, hogy annyira kötődünk mindenhez, hogy észre sem vesszük. Ja, azt akarod mondani, hogy felülhetek a biciklimre, de nem kapcsolhatom be a Strávát, hogy mérje, hogy hány kilométer tekerek? Hát nem fog működni a Strávát, mert nem lesz áram, nem lesz internet, nem lesz telefonkapcsolatot. Tehát dinamót szereld vissza a biciklidre, hogy legyen áramod, mikor hajtod a bringát, ugye termelje a lámpa világításához az áramot. Mindegy. Tehát, hogy mennyire el vagyunk, tehát és az elmagányosodás, ez ennek is vagy ez is az oka akár. És az is az oka a filmben Josh elmagányosodásának, hogy mihez nyúl. Nem csak szó szerint, hanem ő bérel magának egy ilyen szexrobotot lényegében, egy társat, akkor nevezzük így megint, és hogy amikor meg most a valóságban megtörtént, hogy ugye az Ibériai félsziget úgy áram nélkül maradt egy napra, úgymond megállt az élet elektronikus formában nézve, akkor azok olyan beszámolók jöttek, már aznap, meg másnap ott élő magyaroktól akár beszámolók mifelénk, hogy az emberek többsége nem pánikolt be, ami lehet, hogy a mediterrán vérmérséklet, a nyugodtság is, nem tudom, de hogy az emberek többsége inkább nyugodt maradt, nem volt pánik, tehát voltak persze ilyen hirtelen pánikkitörések, hogy gyorsan elkezdtek valamit felvásárolni egy boltban, és nem a WC papírt jelen esetben, mint a Covid alatt, hanem mondjuk az elemeket, vagy mást, hanem az emberek kimentek az utcára, sokan ültek a kávézók teraszain, beszélgettek, az éttermek egy része nyitva maradt, boltok egy része nyitva maradt, amelyek elfogadtak készpénzt, tehát lehetett még úgymond vásárolni is, és az emberek elkezdtek egymással beszélgetni. Eddig is persze biztos beszélgettek egymással, tehát nyilván megvan ennek a kultúrája, hogy kiülök a kávézó teraszára, főleg egy kellemes mediterrán, vagy egy spanyol-portugál időjárásban, de hogy most még inkább, és akkor lehet, hogy még többet beszélgettek, vagy kijöttek a burkokból, és akkor próbáltak egymással is beszélgetni, nem csak a telefonon keresztül kommunikálni, vagy az internettel csetelni. Megint hosszú lett. Nem szeretnék okoskodni, de amennyit tudok az incel kultúráról, az ugye azt jelenti, hogy vannak olyan férfiak, akik megunták azt, hogy nemet mondjanak nekik a nők, és ők inkább kizárják magukat ebből az egészből, tehát hogy ezt azt kell érteni, hogy nem megy oda egy csajhoz, mondjuk egy szórakozó helyen, hogy szia, nem iszol-e meg valamit, mert hogy nem akar már abba belemenni ebbe az egész haláltáncba, hogy akkor most menjünk el randizni, meg még, és inkább kimarad ebből az egészből, és inkább lakik a szüleinél, és nem megy bele ilyen párkapcsolati dolgokba, hanem inkább magára figyel, magára költ,
autót vesz, stb. Tehát, hogy ilyen minimál lángon ég, és kihagyja ezt az egész megszokott társadalmi körjátszmát. Mondjuk én azt olvastam ennek kapcsán, hogy ez inkább egy csalódottságból is fakadó. Tehát, hogy mindig kapod az elutasítást, akkor azért nem nyitsz már te a nő felé, vagy a nők felé, és ez abból fakad. Ez viszont ugye egy óriási frusztrációt is okoz az emberben, hiszen folyamatosan nem kell ez senkinek kategória születik, és ezért válik ez ilyen, hát maga azt jelenti, hogy az incel culture, hogy involuntary celibate, tehát hogy önkéntelen celibátus. Tehát, hogy nem is akarod te igazából ezt, de a folyamatos visszautasítás, csalódottság. Belerángat ebbe az egészbe, beletól inkább. Meg a személyes kapcsolataidnak, tehát a tapasztalataid visznek akkor ebbe bele. Ami aztán átmozdul, vagy átmegy egy nagyon negatív dologba. Tehát, hogy ez azért mondtam, hogy frusztrációt szülhet, és állítólag tehát az incel culture-nek úgymond a tagjai, vagy szubkultúrája, ez főként heteroszexuális férfiak ugye alkotják, tehát, hogy ez a tendencia legalábbis. Nekem ezért Fiatal heteroszexuális. Igen, jó. Tehát csak azért hangsúlyozom, igen. Hogy ez új azért valahogy egy 60-as pasit úgy nem tudok elképzelni, hogy persze beléphetnem, erről van szó, csak hogy ez egy ilyen új dolog, és akkor gondolom, hogy emiatt fiatalabbaknál népszerűbb ez a dolog. Na és ennek kapcsán merül fel ugye mondjuk a Kamaszok című, mondom, én nem láttam még, te láttad, ha jól tudom, hogy ott ez tárgyalva van, vagy ott ez kiütközik nagyon, és ilyen botrányosra sikerült, tehát hogy Angliában állítólag elég nagy botrány van most, emiatt legalábbis valami ilyesmit hallottam. Úgyhogy azt még lehet, hogy meg kéne néznem azt, mert nem, tehát úgy tudom, tehát hogy mondtátok ti is, hogy láttátok te is, meg más is, és csak úgy nem fülött hozzá a fogam, mert úgy valahogy túl depresszívnek tűnt. Betesszük terítékre itt a Movie-kra, és akkor majd kénytelen leszel megnézni. Jó, nem volt kedvem túl depresszív dolgokat nézni, bár most elkezdtem újra nézni a The Walking Dead-et, ami nem túl vidám. Azzal feldobhatod magad. Hát akkor menjünk bele magába a film, hogy akkor miről szól, és akkor esetleg menjünk bele a cselekményébe. Hát, de tényleg csak röviden szerintem már nem érdemes nagyon. Tehát ugye a film nekünk eleve nem igazán tetszik, de azért már beszélünk róla jó ideje. A lényeg ugye, hogy amit mondtunk már, lehetne ez egy klasszikus mintára szabott slasher horror, vagy az a műfaj, amikor elmennek a fiatalok az erdőbe, egy házba hétvégézni, és akkor mindenki meghal a végére, vagy valaki megöli őket. Hát hasonló lényegében a felütés, én a rendezőnek is próbáltam úgy utána nézni, de nem igazán láttam komolyabb munkáját. Az első filmje igazából, az első. Drew Hancocknak hívják a rendezőt, azt hiszem, 47 év körül van, lényegtelen. Tehát nagyjából ez a felütés, és akkor persze ebbe a közegbe helyezi ő bele, és megy tovább a különböző, elnézést kérek, a különböző említett dolgokba. Mesterséges intelligencia, társadalomkritika, incel culture, hatalmi pozíció, gyilkosság és mi egymás. Van 6 emberünk, mint gondoljuk az elején, van egy 6 fős társaság, 3 pár lényegében, akik egy ilyen eldugott vagy elszigeteltebb tóparti vagy tó melletti házba, luxus villába mennek el hétvégézni, vagy hasonló. Ennek a háznak a tulaja az egy orosz vállalkozó, vagy elvileg mafiózó csávó. Legalábbis így mutatják nekünk be, a Szergej. Nem mondd el kétszer ugyanazt. Igen, a Szergej. És van még egy homoszexuális férfi párunk, ugye, és akkor van Iris meg Josh, illetve van a Szergejnek a barátnője, akinek nem jut eszembe itt a neve. Ez a felütés, és akkor persze beszélgetés, vacsora, kellemes borozgatás, mint hogy szokott lenni. És még az is eszünkbe juthatna, ami már múlt adásban elhangzott, hogy mi is volt a másik angol kifejezés, a rich. Milyen rich? Eat the rich, igen. Még az is felmerülhetne bennünk a film elején, mert ezek ilyen jó módúnak tűnnek, meg önvezető autó van, tehát azért egy közeljövőben járunk, nem annyira távoli jövőben, tehát a technika már nyilván fejlettebb, beszéltük már a robot témát is emiatt, ugye, és akkor folyik a dolog, és utána derül ki, hogy lényegében ez egy kisebb összeesküvés, amit itt tapasztalunk, hiszen ki akarják nyírni a Szergejt a lóvé miatt,
eszembe jutott egy ilyen régi reklám amúgy ennek kapcsán, hogy így el még egyet is fogd a nyuszira, és akkor gyilkoltas még egyet is fogd a mesterséges intelligenciára, az AI-ra, tehát lehetne egy ilyen áthallás akár, és akkor nem a reklám helye, de kakaót is lehet inni. Tehát igen, és akkor lényegében Josh kiderül, hogy ő a főgonoszunk ebben a történetben, de igazából Sergejnek a barátnője is benne van a buliban. Ők találják ki az egész bűncselekményt, és hát módosítják, vagy hát Josh módosítja Irisnak a fő programját, működési programját, hogy ő nyírja ki Sergejt. Innen pedig megy tovább a lavina. Vagy itt indul be a lavina lényegében akkor. Nekem az volt az érzésem a filmmel kapcsolatban, hogy amellett, amiket felsoroltál, hogy AI, párkapcsolat, nem fogom most elismételni, amellett így maga a film, tehát az ilyen fogalmakon kívül a filmes fogalmakból is egy csomóhoz hozzányúl, mert ahogy mondtad, hogy fejlett a technika, akár elmehet az egész sztori egy ilyen kicsit gyengébb Black Mirror résznek, mert ugye a Black Mirrornak van az a koncepciója, hogy nem egy ilyen rohadt távoli jövőben, meg nem ilyen, nem tudom, milyen sci-fi dolgok vannak benne, hanem tényleg ilyen közel, vagy akár egy alternatív jelenben is játszódhat bármelyik Black Mirror rész, mert hogy mindig olyan valami technológia van benne, ami tényleg akár létezhetne is éppen a jelenünkben, vagy akár létezik, csak még nem tudunk róla, és akkor ez bonyolítja, ugye, vagy határozza meg az egész cselekményt. És ugyanitt is ugye ez van. A másik dolog meg, ugye, ahogy mondtad, ez a slasher téma is benne van, fekete komédia akár. Így van, tehát, hogy mindenből egy picit csipegett, és nagyon érződik ez az első filmes idézőjelben gyerekbetegsége a filmnek, mert hogy tényleg mindent akart ez a Drew Hancock, és hirtelen mindent bele akart szuszakolni ebbe a filmbe. A fekete humorral kapcsolatban pedig úgy amúgy általában pozitív élményeim vannak, vagy hozzá szólásom van, vagy díjazom, de itt ebbe a filmben azért rengeteg ilyen nagyon erőltetett poén volt például most, ami így nagyon megmaradt ez ha már Szergej, meg ha már orosz, ugye mi volt a széfnek a zárókódját, Sztálinnak a születési éve, és akkorát csaptam a homlokomra, hogy még most is sajog. Tehát, hogy de számtalan ilyen poén van benne, ami mondjuk igen, hogyha a film összességét nézzük, helytálló, de nem tudom, úgy érzem, hogy lehetett volna kreatívabb ezen a téren ez a banda, de ez tényleg lehet, hogy csak egy apróság. Azért mondtam, hogy nem új kérdések merülnek fel, hanem újra feltett kérdések, és talán kapunk is némi választ néhol, de hát nem feltétlenül ez az erőssége a filmnek. Hát inkább az erőssége a filmnek, amit eddig beszéltünk, valószínűleg, hogy milyen gondolatokat épeszt az emberben, hogyha úgy végigmegy a cselekményen, ötletek, gondolatok, a való világban lévő tényezők, mind ilyesmi. Nekem az egyik kedvenc karaktere mégis egyébként, mint később a film során kiderül, ugye van még egy robotunk a filmben. Ezt akartam mondani, igen, hogy ezt azért meséljük el. Hogy... Mert hogy akkor ez egy bevett szokás ebben a filmben, mármint abban a közegben, abban a valóságban. Igen. Mert ugye a homoszexuális párunknak is ugye az egyik tagja az szintén egy robot, aki a Patrick névre hallgat. Nekem az ő karakter tetszett egyébként a legjobban, a Patrick, komolyan. Őt a Lucas Gage nevű színész alakítja, és úgy képes egy elég jó kis repertoárt úgy felhozni. Még pont a film eleje fele van, amikor ülnek az első este ott a Bityillóban is vacsoráznak, és a Patrick meséli, hogy hogyan ismerkedtek össze a szerelmével, akinek nem eszembe jut, hanem Eli volt az ő partnere, hogy hogyan ismerkedtek meg, és olyan elmesélés, hogy első látás a szerelem, és hogy nem tudom azóta milyen finomokat főznek és imádják, tehát hogy nagyon ilyen. És akkor tényleg úgy azt hittem, hogy oké, és akkor még igazából az Irishról se tudtuk, hogy ő is robot, szóval itt még nem voltunk teljesen képben,
És Patricket is átprogramozzák a film során, ugye a gyilkos robotok jönnek itt elő, ugyanakkor, hogyha már ezt még talán nem mondtuk, hogy ugyanúgy megvannak ezek az Asimovi szabályok az itteni robotikában, mint az Asimovi robotikában, ugye, hogy nem okozhat sérülést, vagy nem gyilkolhat, nem okozhat sérülést, igen, nem hazudhatnak, és ez egy fontos tényező a film során, ugye, hogy nem hazudhatnak ezek a robotok, ugyanakkor pedig egy sima telefonon tud állítani akár, hogy milyen nyelven beszélnek, de úgy pillanatról pillanatra változtatva a szemük színét, hajuk színét. Kis csúszkán. Igen, kis botméterek, vagy nem tudom, mik. Igen. Milyen színű legyen a szemük. Milyen nyelven beszéljen, stb. És egy poén volt, ami nekem úgy nagyon bejött a film során, amikor Iris menekül, és megállítja a rendőr az országúton, és ő akkor már magát irányítja, tehát ő szökésbe van a többiektől, és megállítja a zsaru, az is milyen egy arc, hát az a nagy bajusz, ilyen, hát mondjuk úgy, hogy karikaturisztikus rendőrnek van beállítva, vagy olyan tipik, mondjuk úgy, hogy sheriff, ilyen nagy vörös bajusz, már nem tudom mi, és akkor hogy azért valószínűleg nem minden rendőr ilyen, de jó, elfogadjuk ezt most a film miatt, és akkor ott jön egy poén, egy ilyen geges dolog, hogy a csaj átállítja magát, mielőtt kiszáll az autóból, német nyelvre, mert hogy nem hazudhat, és a rendőr megállítja, hát ne hazudjon angolul nyilván a rendőrnek, vagy nem mondja el az igazat pontosabban, és akkor megszólal a csaj németül, Tóth, és elmondja az igazat németül. Nem hazudik, mert nem hazudhat. Tehát a program szerint nem hazudhat. Azt nem tudta ő kontrollálni akkor ott a kütyű által. És a zsaru próbál egy pár szót nyögni németül, és úgy megértik végül egymást, de ott akkor jön be Patrick a képbe, akit szintén átprogramoztak már. Tehát nekem ez a poén, ez a kis kommunikáció az, ami jó volt. Tehát, hogy ezt ugye érezte, a többit nem igazán, vagy nem jöttek át a poénok nekem annyira. Meg hát el kellett lőni a terminátoros utalást is, tehát az akkora poén volt, ugye van egy ilyen jelenet, mikor a férfi főhős karakterünk ugye próbálja likvidálni a robotunkat, az Iris-t, és hát ugye elhangzik egy beszélgetés során, hogy ő érzi a fájdalmat, és akkor egy gyertya fölé tartatja a robotlánynak a kezét, ami hát, hogy mondjam, némi sérülést szenved a bőrrétegen, vagy hogy van ez pontosan? Élő szövet a fényvázon. Így van. És akkor hát ugye ettől megszabadul az Iris, és a végén már úgyis mutogat át a másik Irisnak. Az országúton száguldozás közben az egyik kocsiból a másikba az ottani... Az ikertesónak. Mert az is egy ilyen Iris volt, mint ő. Ja, jó, oké, akkor ez... Legalábbis nekem... Megerősítetted a két rémet. Nekem úgy rém lett, hogy egyformák, tehát az arc ugyanaz volt. Hát egy modell, te érted, tehát, hogy ugyanaz a modell. No, de tehát a végjáték az már egy ilyen revenge kategóriájú film lehetne, hogyha már a műfajnál tartottunk, ugye? Hát igen, azt nem mondtuk el, hogy ugye van gyilkolás, de hogy olyan jó véres gyilkolások vannak, tehát van. Ilyen jó slasherizés benne van, amit ugye említettünk, tehát aki erre vágyik, az megkapja, tehát megy a hentelés. Hát mehetett volna talán kicsit durvábban is, de oké, elfogadjuk, elégséges ez ebbe a filmbe. Ennél több nem kellett bele, amúgy is olyan film, ami végül is ajánlhatnánk, nem? Tehát amiről beszéltünk, amit ébreszt az emberben, vagy ébreszthet gondolatilag, az amiatt érdemes megnézni. Amúgy egy könnyed film, tehát nem egy ilyen nagyon mély filozófikus, bár bennünk akkor szült ilyen dolgokat ezek szerint, ugye, mint elhangzott. Inkább, ahogy meghatároztuk, mikor kitaláltuk, hogy beszéljünk erről a filmről, hogy a gondolatisága az, ami talán érdekesebb, mint maga a filmnek a kivitelezése, és ami még pozitívum a filmmel kapcsolatban, az a hossza, tehát tényleg egy barátságos. Perc, tehát még 90 perc sincs a film, vagy most nem emlékszem pontosan, de... 1:37. Hát akkor jó, igen, 97 perc, tehát ez manapság, az tényleg egy ilyen... Nagyon barátságos. Felüdülés, és tényleg kikapcsol ez a film, de aki többet vár egy ilyen mesterséges intelligencia, vagy párkapcsolati témától, akkor nem feltétlenül ezt a filmet tudnánk ajánlani. Hát ugye van itt egy applikáció, amit
szoktunk nézegetni, meg használni. A Letterboxd ott szerintem elég magas az osztályzata, tehát ott hát ilyen csillagokat lehet adni, van 5 csillag, de lehet felett is, tehát most vagy 5-ösbe mérünk, vagy 10-esbe, én inkább ugye, mivel itt Nagyváradon szocializálódtunk, mi inkább a 10-es számrendszerbe tudjuk osztályozni inkább a dolgokat. Hát én egy 5-öst adtam neki, egy 2,5 csillagot, de itt 3,4 azoknak az összessége, azoknak a szavazóknak az összessége, akik használják az applikációt és megnézték a filmet, és elmondták ilyen módban a véleményüket, ami szerintem picit magas. Tehát sokkal minőségibb filmeknek van ennél kisebb osztályzata, úgyhogy bár amennyi kritikát olvastam, meg utána olvastam ennek a filmnek, azért elég jól fogadták úgy többségében a nézők, úgyhogy lehet, hogy velünk van a probléma, vagy nekünk az ízlésünknek nem felelt meg, de talán akkor a többség jobban nyitott lesz erre a filmre. Hát én, hogyha mindenképpen AI témájú filmre vágytok, akkor szerintem a már elhangzottak közül ajánlhatunk nyugodtan. Ilyen akár az Ex Machina, az AI, ugye a Spielberg-féle AI, vagy akár a 200 éves ember is, Chris Columbusnak a filmje. Mondhatnám még többet is, de legyen akkor elég ennyi mára. Gondolkodjatok kritikusan, és mi meg reméljük, hogy jövünk 2 hét múlva. És ne az AI-jal írjátok meg. Igen. Sziasztok! Sziasztok!